Ma fogunk egy jó játékon játszani, amit úgy hívják, hogy Roblox. Gondolom, hogy jó játék. És most fogunk egy jó játékon játszani, aminek a neve Ninja Magic. Buli, Na. Moci! Buli van. Ez most egy ilyen játék. Most fogok játszani. Nem már. Most meg fogom ölni a Susanoo-val. Jaj, nem akartam mondani. De most ki kell. Hát láthatjuk, a karakter félig kopasz. Ez Uchiha Sasuke. Sasuke. Most megdöglöttem. Jaj, bocsánat. Megyek. Ki legyen szerintetek? Írjátok meg kommentbe. Ki a legjobb skin a Naruto-ban? Nyomjátok a lájkot, kövessetek be. Hogyha tetszik ez a videó, akkor lájkoljatok. Én meg tudom csinálni a videót. Most egy rászénget nyomok. Azt a Hugo. Megfogok mindenki. Most kiespézzem. Ezt. És ennyi. Majd még jövök videókkal. Na, sziasztok!